Ukrajnában vagyunk, 10 kilométerre a Fekete-Tisza forrásától. Itt annyira tiszta a folyó, hogy akár inni is lehet belőle. Tőlünk fölfele ugyanis már nincsenek lakott települések a folyó mellett. Ez azonban nem csak a folyó forrásvidéke, hanem azért a hulladéké is, amely Magyarországon köt ki. Ebben a videóriportban azt mutatjuk be, hogy miért van annyi szemét a Tiszában. Az elmúlt másfél évtizedben évről évre rengeteg szemetet hoz magával az árhullám a Tiszán Ukrajnából. Magyarországon először civilek próbáltak valamit kezdeni a helyzettel, de egy ideje már a vízügy is kiemelten foglalkozik a problémával. 2019 óta Vásárosnaménynál nagy uszályokkal és egy gépsorral emelik ki a szemetet, különben ez mind belefolyna a Dunába. Jelenleg arról is szó van, hogy Magyarország hogyan tudná segíteni a helyzet megoldását Kárpátalján. Elutaztunk Ukrajnába, Kárpátaljára, hogy megnézzük honnan és miért jön ez a rengeteg szemét, és mit lehet kezdeni egy ilyen összetett környezetvédelmi, gazdasági és szociális problémával. Van egy olyan mondás, a víz elvisze. Dobja, kétszer az éjbe megy az árvíz, fölemelkedik és elviszi. Если пронесло, так тише. Иначе как пронесет і все. Що мені так було соромно, що, грубо кажучи, нам кажуть, що ви там, вибачте, нагадали в туалеті, приберіть за собою. Венгри, там сітка, так я слышала, що тот мусор був все, якщо б не був Дунай, там було все, плавало. Не так, а так. Nem szabad elásni, nem szabad a folyóba dobni. Sokan azt mondják, én elégetem, azzal azt hiszik, hogy jót tettek. Вот проблема из того, что вот людям некуда девать это. Они покупают эти пластики, эти воду, butylki, a выбрасывают куда? Конечно же, в речь. Ha a Tiszában lévő szemétről beszélünk, akkor nem kizárólag a Tiszáról van szó, hanem a Tisza teljes vízgyűjtő területéről. És ez a rengeteg kisebb-nagyobb patak, azon kívül, hogy mindegyikbe beledobálják a szemetet, egy másik problémát is magával vonz. Ані завод, ані полігон, тому що там все обрізано річками, там є прибережна захисна смуга, вона передбачає не менше, ніж 150 метрів від цього, а 150 метрів там уже починається дорога. Ő Oleksij Petrov, volt kárpátaljai kormányzó, jelenleg a megyei közgyűlés elnöke. Az elmúlt években felvállalta, hogy kezd valamit ezzel a helyzettel, de a megoldást még ő sem látja. Але на відміну від Угорщини і, наприклад, Київської області, яка мені відома, як там побудована система, захоронення поводження з відходами, у нас немає ані стратегії. Гірська місцевість, чому ми так постійно звинувачуємо гірську місцевість, що саме з них там тече всі ці пакети на мадярів, як вони кажуть. Такий вираз, перший раз я почув півроку тому, ріка Забере. A problémák már a hegyekben, a Tisza forrásvidékén elkezdődnek. Ezeken az utakon nagyon nehéz közlekedni, és ha fel is jutnának a szemetes autók, üzleti alapon akkor sem éri meg ilyen ritkán lakott hegyes területről összegyűjteni a szemetet. Что можно с мусором делать? Сжигать возле дома, все. Többség az emberek élnek a parton, és csak kidobja úgy, mint egy csőbe, ami elviszi ingyen. Inkább kidobnak, mert azért még fizetni se kell. A helyi önkormányzat működtet szemétgyűjtést, de a legtöbb háztartáshoz ők sem jutnak el. Видно, що є десь, і бачимо, що і в лісі є, і в річці є, всюди є. Не хочуть люди здавати. В кількості в нас залучено по здачі мусора процентів 10-15. Як, чесно кажучи, ми на горючо-смазочні матеріали тільки заробляємо із цього. У нас взагалі ціни такі, у нас 10 гривень за мішок. De sokaknak még ez a zsákonkénti 110 forint is sok. Ukrajna a legszegényebb európai ország, ahol a minimálbér 66 000 forint. Ráadásul Kárpátalja az ország legszegényebb régiója. 2750 гривень я маю пенсії. Мой муж має 3. Ми корову, поросят, кури держимо. Конці з концами. Ha pedig valaki tud fizetni azért, hogy kezdjenek valamit a szemetével, az sem feltétlenül jelenti azt, hogy a szemét megfelelő helyre kerül majd. Ми сортируємо, які ще не сортировані, більшість, а остальне там маємо сміттєзвалище. А это где? Там вверху, таке, теж не санкціоніроване. És ez az egyik oka annak, hogy az ezzel foglalkozó nagyobb cégek nem hajlandóak ezen a vidéken begyűjteni a szemetet. Все починається від місця збору. Якщо є організований полігон, куди вивозити тверді побутові відходи, в такому випадку тоді можна займатися організацією самого вивезення. Полігона немає, сенсу збирати тверді побутові відходи або організовувати вивіз, теж немає сенсу. Банально просто нема куди вивезти.
Ahogy haladunk lefelé a Tiszán, az első nagyobb települések felé, úgy lesz egyre látványosabb a probléma. Все стекло в мешок и куда в Тису. А такие люди. Да что-то палю, а что-то... Я живу на Петьку. А не, я в реку не кидаю. 30 kilométerre vagyunk a Tisza forrásától, az már látszik, hogy itt rengeteg szemetet összegyűjtött a folyó. Amikor megárad, akkor idáig feljön, és ezekre a partmenti fákra, meg bokrokra minden felakad, amit csak tud, zacskók, szőnyegek, amit csak el lehet képzelni. És hát ami nem akad bele ezekbe a növényekbe, az megy tovább Magyarországra, innen nagyjából 3 nap alatt ér oda a szemét. Nem messze ettől a partszakasztól van Franc Béla hulladékválogató telepe, ahol az emberek pénzt kapnak az odavitt, újrahasznosítható szemétért. Szereted ezt a munkát? Szereted ezt csinálni? Muszáj. Itt nőttem föl, és fájt a szívem, hogy és döntöttem, hogy belevágok. És volt pár lehetőség, vagy fát termelni, ahol foglalkozni, vagy megcsinálni valami tényleg újt. És mikor kezdtem, hát több ember azt mondta, hogy hülye vagyok. Most üzletember vagyok. Szerinte elsősorban a lakosság felelőssége, hogy így néz ki a környék. A konténerem, amelyiket én tettem ide, és ürítem őket ki rendszeresen, hogy legyen az embereknek a választék, hogy bedobjuk ide, vagy pedig bedobjuk ide. De miért nem dobják oda inkább az emberek, hogyha itt van a tároló? Miért ide dobják? Szerintem hülyék. Ez fölháborítva. Itt nagyon vallások az emberek. Az ember, aki hisz az Istenben, nem csinálja ezt. Csak az ember felelősség. Igen, van az államnak is egy része, de aki akar, az nem fog ezt csinálni. Volt azonban, aki azt mondta, hogy hiába szeretne, nem tud mit kezdeni a szeméttel. С каждым годом все больше и больше мусора. Нашим людям некуда куда выбрасывать там грязные вещи, там лишние вещи, мусор тот же. Поэтому все сбрасывать либо в речку, либо возле берегов речки, даже в лесу. Сейчас претензий к людям очень сложно предъявить, потому что для начала надо этим людям дать возможность. Ő Andriy Deljatimcsuk, az első nagyobb település polgármestere a Tisza mentén. Szerinte a szemétkérdés jelenleg az egyik legfontosabb megoldandó probléma a térségben. Сделали опрос в Фейсбуке. Проблема мусора, она вторая после стройки там школ, садочков, садиков и дорог. Потому что если будет правильное сортирование мусора, то у нас остаток будет там 10-20%. Это неприбыльное дело. И здесь цель не стоит заработать. Здесь цель есть навести порядок. De ezt persze sokkal nehezebb megvalósítani, mint beszélni róla. Согласно государственных норм, у нас нету такой территории, где мы можем поставить полигон для мусора. Есть нормы. Тобто есть расстояние между жилыми домами, есть расстояние от леса, от заповедника. А у нас, если не лес, то заповедник, речка, железная дорога, дорога просто, жилые дома. Kicsit lejjebb a folyó mentén már van szemétlerakó, de az sem egy fenntartható megoldás. Sőt. Itt vagyunk Rahón, ez egy 15 000-es település, itt van a Felső-Tisza-vidék egyik legnagyobb legális hulladéklerakója. A legális azonban csak azt jelenti, hogy van egy kijelölt terület, ahova válogatás nélkül lerakják a begyűjtött szemetet. Ezzel több probléma is van, az itt összegyűjt szeméttel gyakorlatilag semmit nem kezdenek, nem tömörítik, csak gyűlik évről évre. A szemét alatt nincs vízzáró réteg, ezért bejuthat a szennyeződés a Tiszába, és a folyó pedig itt van egyből a szemétlerakó mellett, ezért a megáradó Tisza magával tudja vinni a szemetet. De a város alpolgármestere szerint ez a szemétlerakó biztonságos. Ну, дамбу ми спорудили 2 роки тому, але цей процес ми зробили для того, щоб з нашої свалки в Тису мусор не попадає. Taras Krupski egy rahói hulladékgyűjtő aktivista. Szerinte a Tisza nincs biztonságban a szeméttelettől. Стінка досить висока, що часть мусора вона понести там за один раз не зможе, але ризик той, що воно може його підмивати. І воно з часом, понятно, що воно зробить проблему, бо підмиючи ґрунт, чи пластмасова бутилка, чи стекляна, чи поліетиленовий кульок, чи картон якийсь, чи навіть та газета, вона вже туди попадає. І плюс органіка, аби вона не була просто на могилі і не гнило. Скільки в такому темпі іменно ця свалка може працювати? Ну, ще думаю, роки 3-4 ще
Плани є, обласні програми є по будівництву заводів, по переробці мусора. Бюджет міста не настільки великий, щоб ми могли самі організувати це. Rahóban egy önkormányzati cég szedi össze a szemetet, de fejlesztésre nincs pénz. Ezért próbálták felvenni a kapcsolatot magáncégekkel, köztük Kárpátalja legnagyobb személygyűjtő cégével, az osztrák-cseh AV-val is. Їх не зацікавила іменно ця територія, тому що дуже велика відстань між населеними пунктами, територія велика, а населення мало. Ми є підприємство, яке заробляє кошти тільки виключно цим видом діяльності. Воно всюди так організовано. Тобто, якщо органи місцевого самоврядування хочуть, щоб на їхній території все-таки відбувалося цивілізований збір і вивіз твердих побутових відходів, то це має бути організовано виключно таким способом. Tehát a szemét összegyűjtése piaci alapon nem éri meg, az önkormányzatoknak pedig nincs rá elég pénzük. Nincsenek megfelelő szemétlerakók sem, és az úthálózat is rossz. Amíg ez így marad, addig a Tiszán is tovább gyűlik majd a szemét. 60 kilométerre vagyunk a magyar határtól, nem messze egy Lipcsemező nevű falutól, és itt találtunk egy illegális szemétlerakót, ahova valószínűleg egyszerűen ideállt egy teherautó, és beleöntött a patakba egy jó nagy adag műanyag palackot. Rengeteg olyan hely van a Tiszánál és mellékfolyóinál, ahol feltorlódik a szeméthegy. Ennek az a különlegessége, hogy láthatóan szelektív hulladékgyűjtés után hozták ide és öntötték a mederbe, és valaki meg is próbálta valamilyen sajátos módon feldolgozni, tüzet rakva benne, itt a kráternek a nyoma látszik. Persze égetéssel ezt a műanyag szemetet nem lehet feldolgozni, itt is maradt, és amikor majd emelkedik a vízszint, akkor az egészet viszi magával a folyó bele a Tiszába, és onnan pedig Magyarországra. Это с появлением пластики, да. Можно это считать с появлением пластики. Сама большая проблема – это пластик, это полиэтилен, это бутылки, это самая большая проблема. Az elmúlt években rohamosan nőtt a műanyag csomagolt élelmiszerek, PET palackos üdítők mennyisége. Ennek a kezelésére itt nem voltak felkészülve. Kárpátalja úgy van elhelyezkedve, hogy hegyeken át van Ukrajnához képest, és az összes átdolgozó gyár, azok nagyon messze vannak. 1400 km a legközelebbi műanyag átdolgozó gyár. Viktor Bucsinszky 2019-ben nyitotta meg a hulladékfeldolgozóját Beregszászon. Most főállásban még mérnökként dolgozik, de szeretne a hulladékfeldolgozásból megélni. Szeretek horgászni, és meguntam a horogról lefele venni a műanyag zsákokat, műanyag palackokat. A folyó medrén csomó szemetet láttam. És akkor elkezdtem gondolkozni, mit tehetek ezzel ellen. És úgy 2019. szeptemberében megnyílt ez a szelektív hulladékgyűjtő hely. Általában a begyűjtők csak a maguknak hasznos hulladékot gyűjtik be, amiből tudnak profitálni. Itt viszont mindent beszedünk, csak hogy ne kerüljön a közlerakóba. Amit ide behoznak az emberek, azért nem sok, de pénzt kapnak. Ez a legjobb motiváció egyenlőre sajnos. És amit a lakosság nem hoz ide, azt a szemétszállítók a Beregszász mellett kijelölt hulladéklerakóba viszik. De én halmozó lerakónak nevezem őket. Az csak szemét halmozás. Egyelőre túrják szét, elásásról nincs szó. Túrják szét és a terület egyre nő. Viktor szerint komoly probléma, hogy sok újrahasznosítható hulladék is a lerakóba kerül. Ezen változtatni szeretne. Felveszek videókat, hogy szelektáljuk, megmutatom. Érdekli ez az embereket, gyerekek hozzák az újrahasznosító anyagokat, és már nekik megmutatom, mit hova kell tenni. A tejtermékek külön, fehér üveg külön, tetrapakok külön, fémdobozok külön, ez mind különböző big bag. De ezt még meg lehet oldani, ezt szét lehet szelektálni egy szelektáló vonal segítségével, ami még nekünk nincs. Egyelőre Viktor telepén, ahogy Franc Bélánál is, zsákokból válogatják szét a szemetet napi díjas dolgozók. Ők és mindenki más is azt mondja, hogy külső segítségre van szükségük a továbblépéshez. Enélkül nem fog javulni a helyzet. Это мелочи жизни считают сейчас. За что жить, чтобы к вам в Венгрию не ехали, в Словакию, в Чехию, в Россию, чтобы не ехали, потому что здесь нечего делать, работать нечего. Люди в основному кажуть, це має питання вирішити влада. Для їхнє питання немає активної позиції такої. Як вижити, як жити, як працювати, роботу. Тим більше зараз цей ковід ніс свої корективи. Проблем багато.
У нас депутаты, их бы всех, надо бы Сталина. На Украине, в Киеве, так здесь никакого порядка, никто ничего не делает. Они говорят, но они делают ничего. Ну, когда надо голосовать, тогда все говорят, все. А когда уже и все. Если бы жил вот депутат где-то там вот вблизи этого мусора, когда на него все валится, тогда, наверное, может быть, поднимал этот вопрос. А так оно нету, потому что оно идет дальше, дальше и все. Держава має бути флагманом, тобто вона задає тон. У нас щось ламається. Мы надеемся, конечно, и на государственное, и на международное. Мы надеемся, что нас услышат, наше желание решить эту проблему. Мы сейчас надеемся на угорскую сторону, что нам помогут в этом вопросе. Мы реально это хотим решить. А сміття в холодильнику ніхто тримати не буде. Тобто той пакет будуть вибрасувати. А якщо Ави не знає, куди везти, то що йому робити? Він не буде працювати, воно все буде лежати. У Совног йде до вас на Мадярщину. Отсюда в ріку, з ріки у Тису, з Тису в Дунай. Як буде бюджет? Скільки будуть, як бюджет буде, якщо буде зарплата, будуть робити. Як не буде зарплати, добровільно ніхто не буде робити.